A 21. század embere általában a fogyasztással csökkenti a feszültségeit, éppen ezért copadható. Tehát a reklámok azok manipulálják őket a megrendelő kényekedve szerint. Rengeteg olyan ember van, aki az adott érzéséért nem vállalja felelősséget. Tudja, hogy nem jó, érzi, hogy nem jó, és nem csinál semmit sem. És hitegeti magát, hogy majd holnap jobb lesz. Nem lesz jobb. Miközben én kedvesen mosolygok rád, vagy feszülten mosolygok rád, de nem mondom ki azt, amit érzek és gondolok, mert tartok attól, hogy akkor ki fogsz rúgni. Egy adott idő múlva ez a sok elfojtás be fogja nyújtani a számlát. Vagyis nem fog olyan sokáig élni, mint szeretne. Az a helyzet, hogy a legtöbb ember azt hiszi, hogy ő meg fogja úszni. Nem fogja megúszni. Azért nem fogja megúszni, mert olyan erőket fordít önmaga ellen, amit nem lehet megúszni. Annak idején én a szüleimmel leültem beszélgetni erről, mert hogy nem váltak el. És egy adott napon belül mindkettőjüket megkérdeztem. Apám a klasszikus választ adta, hogy miattatok. Én ezt már régóta tudom, hogy ez a felelősség elhárítás szimbolikája. A mesterséges intelligencia az mit fog a szakmátokkal csinálni. Kiegészíti már most egyébként. Az jó, hát előbb-utóbb lehet, hogy nem csak kiegészíti, hanem majd bizonyos emberekre nem lesz szükség. Nekem ezek a példaképeim. Akik bátrak élni. Aki csak mutatja, hogy él, az is példakép. Csak nem neked. De. Neked. Aha. Nekem. Milyen ne legyek. Sziasztok, Sas Dani vagyok, és ez itt a Mindfuel Podcast. Ennek a sorozatnak a létrejöttét a puszta kíváncsiságunk indukálta. Szerettük volna, hogy különböző perspektívából járjuk körül a stresszel, a szorongással, mentális egészséggel, munkai jóléttel és az önfejlesztéssel kapcsolatos témákat. A reklámipar, marketing szakma, de úgy összességében a mindennapos munka, hát azért tartogat meglepetéseket. Bizony nem mindig a legszebb, legideálisabb pillanatok jellemzik azt. Szóval néha repkedünk örömünkben, néha szorongunk, és rettegünk a kiégéstől is. Jó ez így? Normális ez így? Van erre valami megoldás esetleg? Ha nem is tudjuk a választ azonnal megadni, beszélni fogunk róla. Ma is. A korábbi epizódokat vissza tudjátok nézni, kövessetek minket, és írjátok meg, mit gondoltak ezekről a témákról. És bátran írjátok meg azt is, hogy kit hallgatnátok még meg szívesen. A mai vendégem a Viaszat 3-on sugárzott Bevállalja című műsorral lett országosan közismert, úgynevezett kiabálós pszichiáter. A Balhés műsorban igencsak nyers és kíméletlen őszinteséggel próbált meg mások lelki problémáin segíteni. Évekig rendelt Lipótmezőn, ahol elsősorban drogfüggőket kezelt. Több könyvet is írt, emellett rendszeresen előadásokat is tart, de dolgozott a tokiói részvételt kiharcoló magyar női vízilabda-válogatott mellett, valamint korábban a férfi kézilabda és a labdarúgás is számíthatott már a segítségére. A barátaival megalapították az almagyar érseki szőlőbirtokot, majd kiszakadva a budapesti forgatagból végül a noszvai csendülőt is. Ennek köszönhetően oda is költözött. Dr. Csernus Imre pszichiátert senkinek sem kell bemutatni. Szókimondó, lényegre törő, egy azonban biztos. Lehet fájdalmas, kellemetlen, de minden bizonnyal megmondja, amit gondol. Remélem ez ma sem lesz másként, ugyanis számtalan fontos kérdést szeretnék megtárgyalni vele. Ha felkészültetek, én igen, akkor kezdünk. Doktor úr, nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, azért tegezlek csak, mert az előbb megállapodtunk abban, hogy ez lehetséges. Nagyon köszönöm, nagyon megtisztelő. Egy pár gondolat, hogy mi miért is kezdtük el ezt a podcastet. Reklámügynökségnél dolgozom, viszonylag sok emberrel foglalkozom, sok ügyféllel, kisebbekkel, nagyobbakkal, és azt vettük észre az utóbbi időben, hogy egyre többet szorongunk,
nagyon ki vagyunk téve a megrendelőnk, az ügyfelünknek az aktuális állapotának, és mivel szolgáltató szektor vagyunk, gyakorlatilag egy folyamatos küzdelem a másoknak való megfigyelés, és ebben az iparágban, így a reklám szakmában a fluktuáció is elég magas, és erre keressük valamilyen úton, módon a megoldást, így az előttünk álló közel 50 percben is az lesz a cél, hogy valahogy közelebb kerüljünk ahhoz, hogy hogyan tudják jól érezni magukat a kollégák, hogyan tudjuk mi magunk jól érezni magunkat a munkahelyen. Nem egyszerű kérdés, legalábbis így belülről nem tűnik egyszerűnek, szóval köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Amikor felhívtalak, és mondtam, hogy átküldöm előre a kérdéseket, akkor azt mondtad, hogy neked nincsenek szükségek kérdésekre. Ez minek tudható be, hogy mindig ezek a beszélgetések egy ilyen kötetlen formában zajlanak, és nem szereted előre látni, hogy mi lesz a konkrét téma, vagy miért mondtad azt azonnal, hogy nem is szeretnéd látni a kérdéseket? Azért nem, mert mesterkélté tesz engem, nem tudok maximálisan fókuszálni az aktuális pillanatra. Nekem fontos. Mit gondolsz úgy általában a reklámokról, a reklámiparról? Ezt már régóta szerettem volna ezt a kérdést valamikor feltenni neked, hogy milyen hatással vannak rád. Ugye nekünk ezek a mindennapjaink, és azon dolgozunk, hogy hatást gyakoroljunk másokra. Vagy tévéreklámban, vagy óriás plakát, vagy digitális kampányokkal. Te mit gondolsz, hogy általában a reklámokról? Én azt gondolom, mostanság bizonyos szempontból egyre nehezebb dolguk van a reklámkészítőknek, bizonyos szempontból meg nagyon könnyű dolguk van. Mik ezek a szempontok? Vagy mitől lehet ez könnyű most? A 21. század embere általában a fogyasztással csökkenti a feszültségeit, éppen ezért copadható. Tehát a reklámok azok manipulálják őket a megrendelő kényekedve szerint. Valójában. Nem lehet ezt az annyival árnyalni, hogy nem csak manipulál, hanem információt átad, szóval így a perspektívát bővíti. Hát, ha megnézek egy óriás reklámot, és ott látok, mint olyan bármilyen trendi terméket, hát most ezt bárhol meglátom, tehát mit informál? Csak nem biztos, hogy az ember elé tárul az az információ, és ezért nekünk teendőnk van, hogy a másik ezt lássa. Most, hogyha van egy aktuális telefonom, ami jól működik, akkor, és tegyük fel, hogy jól érzem magam bőrömbe, akkor miért kéne lecseréljem egy új trendi készülékre? Mind az emberek nagyobb része megteszi. Aha, egyébként ez egy fontos pont, és elég hamar eljutottunk ide, mert egyrészt valóban ez a munkánk, de nem pont ez okolható azért, hogy a munkahelyet is gyorsabban váltunk, mint korábban, nem vagyunk megelégedve semmivel, ami a mindennapunkat jellemzi, pont azért, mert könnyen váltható minden. Nem elsősorban ezért. Én úgy érzem, hogy amikor használtad azt, hogy szorongás, hogy szorongunk, az jutott eszembe, hogy a legtöbb ember nem tudja a különbséget a szorongás és a feszültség között. Te tudod? Csak azért, mert sokat olvastam a doktorusról, de egyébként én magam is keverem abban az értelemben, hogy mindenre azonnal rámondom a szorongást, és miután olvastam az egyértelmű különbséget, amit szerintem hozzunk be ebbe a beszélgetésbe, mert ez fontos lehet, most már valójában máshogy tekintek rá, de én is azt mondtam korábban, hogy amikor a munkahelyemre megyek, és olyan megbeszélésem van, akkor szorongok, miközben elvileg annak nem lehet, hogy tárgya legyen, ugye? Nem, tehát a feszültségnek mindig tárgya van. Tehát a szorongás az egy megmagyarázhatatlan eredetű félelem, de hogyha van egy adott érzés, mert bemegyek a munkahelyemre, és akkor az kivált bennem egy feszültséget, hát az soha nem szorongás, mert ugye az aktuális sztori elmúlik, akkor az érzet megszűnik bennem. No, visszatérve a valódi konfliktus, hát a valódi konfliktus mélyebb. És én azt gondolom, hogy nagyon sok ember zsákutcában van ebből a szempontból, mert azt hiszi, hogy ha ő fogyaszt bármit, hogy jól fogja magát érezni a bőrébe. Nem így van. Nem fogja. Ideig, óráig talán? Hogy mondjam? Igen, ideig, óráig, amíg meg nem tapasztalja az aktuális termék, vagy az aktuális fizikális fogyasztói attitűd kielégülése során keletkezett tapasztalatait.
És hogyha az megszokottá válik, akkor már rohan a következő iránt, mert azt plántálják belénk, már aki hagyja. Hogy... De te elzárkózol például minden újdonság elől? Tehát, hogy nem tudom, okostelefonod van nyilván, valószínűleg nem is a legrégebbi, tehát, hogy valamilyen hatást rád is gyakorolnak ezek a termékek? Vagy a funkcióját tekintve? Tehát az, hogy most éppen különböző trendi cég gyártsa ezt az adott telefont, ez nem érdekel. Ez abszolút szempontból nálam ez funkcionalitás. De visszatérve, nagyon sok olyan embert látok, aki valójában bizonytalan, és a különböző fogyasztói javakkal azt hisz, takarózik, és azt hiszi, hogy ezáltal ő több lesz, meg valami lesz. Közben nem. Egy picit is szeretném ezt a reklámkérdést árnyalni, és azt mondom, hogy én azért is említettem azt, hogy az információ átadás valójában fontos, akkor nekünk az egyik ügyfelünk az egy színház, és az ő esetükben tényleg az történik, hogy különböző felületeken hirdetjük azt, hogy egy előadás lesz, és ez talán nem a fogyasztói társadalmat táplálja, csak hogy ebből a szempontból szerettem volna. Oké, persze. Erre egy másodpercre kitérni. Amikor a kollégáimnak említettem, hogy ma veled fogok beszélni, akkor így azt láttam mindenkin, hogy így összerezzen, és ilyen így elkezdték veregetni a vállamot, hogy minthogyha egy harcba mennék. Ez miért alakult ki veled kapcsolatban, hogy ehhez így nagy bátorság kell, hogy itt veled leüljön valaki? Talán azért, mert az előadásaidnak azért egy visszatérő eleme, hogy valaki extra figyelmet kap, és azt látjuk, hogy azért az nem egyszerű. Vagy miért alakult ott ez ki veled kapcsolatban? Az emberek általában nem szeretik hallani, hogy milyenek. És legfőképpen nem szeretik hallani, hogy az életük adott részén nem nőttek fel. És hogyha az adott részén nem nőttek fel, akkor ez fájhat. Annak a felismerése, hogy mik a mozgatórugók. És azok az emberek, akik tartanak tőlem, igazából nem tőlem tartanak, mert annak ellenére, hogy én sok mindent látok, a másik felkérése ellenére én nem szoktam ezt elmondani. Minek? Érzékelem ezeket a különböző belső folyamatokat. 30 éve az elég sok ebben a szakmában. Tehát ez valójában egy nagy fegyver. És olyankor, amikor valaki ezt nem kéri, nem használom. Tehát akik összerezentek, az mind azt jelenti, hogy valamilyen szempontból van takargatni valója. Tehát valamit nem akar hallani. Vagy nevezhetjük úgy is, hogy az életének valamelyik területe elől menekül, amellyel ő nem mer szembenézni. De van az a pont, amikor mindenki transzparensen tükör elé tud állni, oké magával, és eljöhet az a pillanat, amikor soha semmit nem szeretnénk takargatni. Tehát van ilyen állapot? Benne lenne. Hát, hogyha belegondolok, ez is csak egy emberi állapot egy adott pillanatban. Hát, mint ahogy az is egy adott pillanat lesz, mert ezt jó pár előadásomon elmondom, hogy miért kezdtem ezzel foglalkozni, mert valójában a halál hívta fel a figyelmet arra, hogy valamit nem megfelelően csinálunk. Mert annak idején nem is fogtam gyanút, amikor a Lipóton dolgozva az Országos Pszichiátriai Neurológiai Intézet, és hát pszichiátrián is meghalnak emberek, és láttam, hogy a halál az brutális. Egy őrületes vergődés. Némán. Csövek. Különböző klinikai tünetek. És akkor az illető csúnyán elmegy. Csúnya körülmények között. És akkor én nagyon sokáig azt hittem, hogy ez így van rendjén. Mert ilyen a halál. És láttam 2 olyan szitut, amikor ez nyugodt volt. És akkor tettem fel a kérdést magamnak, hogy lehet az, hogy ugyanazok a klinikai tünetek, de az emberek óriási része vergődve megy el, a pici része nem. Miért? És
feltételezhető, hogy van egy olyan gondolat, ami frusztráló gondolat lehet az egyik nagy csoportnál, míg a másiknál nincs. És a frusztráló gondolat, meg általában ilyenkor a legvégén, amit már élő embereknél is hallok, akik már elkezdtek például rosszul aludni. Például akik tudják, hogy mi a megoldás, és nem csinálják. Tudják például, hogy kiégtek. Tudják például, hogy nem szívből csinálják azt, amit csinálnak. Hogy tudják azt is, hogy a lelkesedésüket is már rég elveszítették, csak rutinból funkcionálnak. És teljesen mindegy, hogy most reklám, vagy bármi más. Teljesen mindegy. Tehát tudják, de nem mernek változtatni. Mert lementek egy jól fizetett kurva státuszába. És akkor itt jön a következő, aki prostituálódik, mert nincsen hite az adott szakmában, az eléri azt, hogy nem fogja szeretni és tisztelni saját magát. És aki nem szereti és tiszteli saját magát, az egy állandó belső feszültséggel rendelkezik, mert azt tapasztalja, hogy múlik az ideje. Egyre öregebb. De még mindig nem hozott egy döntést, hogy miért csinálja ezt tovább a pénzen kívül, amit megvásárol, amivel valamit vásárol, hogy kompenzálja a belső feszültséget, de ennek ellenére a feszkó nem csökken, hanem fokozódik. Ez az úgynevezett vergődés akkor? Ez a vergődés. Hát aki tudja és nem csinálja, és ilyenkor az agyban elkezd generálódni, mi lett volna, ha? Kimondom. Mi lett volna, ha én megtenném? Mi lenne akkor, hogyha nagyon sok amerikai filmben van, amikor valaki nem mondja ki azt, amit gondol és érez, és akkor jönnek az ilyen durva jelentek, hogy én agyonvernélek, ez lenne a valós kirúgnálak, bármi, miközben én kedvesen mosolygok rád, vagy feszülten mosolygok rád, de nem mondom ki azt, amit érzek és gondolok, mert tartok attól, hogy akkor ki fogsz rúgni. Igen, de hogy közben ez az önmegtartóztatás, meg önfegyelem, azért ez fontos, hiszen nem minden élethelyzetben mondhatjuk ki, amit valójában gondolunk, mert azért az tud erősen ártalmas is lenni, nem? Tehát, hogy azért van ez nem tudom, ez a kegyes hazugság, mint olyan létezik-e, vagy ezzel lehet egyébként mit kezdeni, de én azért hiszem azt, hogy nem minden élethelyzetben tehetjük meg valójában azt, amit igazából tennénk. Hát idefele jövet is a dugóba lehet, hogy kiráncigálnék valakit, de nem azért nem teszem meg, hogy mit fog szólni, hanem nyilván tudom, hogy a társadalmi szerepek, és szóval, hogy nem ráncigálnék ki. Én is a dugóba ültem, teljesen nyugodtan, konszolidáltan. Vezettem még itt valahol ott a nyugatinál egy zöld hullámba egy pasi lazán átsétált előttem. Rádudáltam, satúfék, és mentem tovább. És mondtam, hogy jaj, de jó, hogy én nem ebbe a városba lakom. De el is engedtem, én nagyon gyorsan megtanultam az aktuális szitut úgy kezelni, hogy abba beleteszek mindent, és én abba a pillanatban elengedem. De a legtöbb ember nem ezt csinálja. A legtöbb ember cipeli a feszkót. Tehát a kiégettség a felvezetésben. A kiégettség annak a szimbolikája, hogy az illető ember, mint mondtam, nem hisz abban, amit csinál, hagyta, hogy kiégjen. Ez az ő felelőssége, vagy az vezető? Ez abszolút az ő felelőssége. Mert jöttek az intőjelek, de, hogyha nevén nevezzük a dolgot, akkor gyáva volt ezt meghallani. És a gyáva volt meghallani, éppen ezért a gyávasága, a meg nem oldott gyávasága miatt az önbecsülése csökkent. Az önbizalma csökkent, a szeretetéssége fokozódott, a környezetnek és másnak történő megfelelési kényszere fokozódik. És úgy érzi, hogy zsákutcában van. Igaza is van, valójában önmagát hozta zsákutcába. A Kiút című könyvedben írott, hogy a magyar emberek jellemző, hogy siránkoznak és jajgatnak, de kevesen jutnak rá az önvizsgálatig is addig, hogy dolgozzanak magukon. Mi történik akkor, hogyha kiszolgáltatott helyzetben van, mert neki ez a munka ez fontos, valamiért, akár egzisztenciális okokból, és egyszerűen tulajdonképpen ő megtenni az önvizsgálatot, és kívülről is nézni magát, de egyszerűen az adott munkahely, a főnöke olyan nyomást gyakorol rá, ami miatt ezt nem teheti meg, és beszorul egy ilyen helyzetben. Nincs ezzel semmi gond. Fogadja el, hogy egy adott idő múlva
ez a sok elfojtás be fogja nyújtani a számlát. Vagyis nem fog olyan sokáig élni, mint szeretne. Ilyen szoros összefüggés van egyébként a kettő között? Hogyne. Hát testi-lélek egyensúlya. Hát rengeteg pszichoszomatikus tünet. A magas vérnyomás, az adott helyzetben, cukorbetegség, a balesetek, figyelmetlenség miatt, autoimmunbetegségek, rák. Az a helyzet, hogy a legtöbb ember azt hiszi, hogy ő meg fogja úszni. Nem fogja megúszni. Azért nem fogja megúszni, mert olyan erőket fordít önmaga ellen, amit nem lehet megúszni. Hogyha én nem azt csinálom, amit szeretek, és én állandóan megalkuszom, állandóan keresem a kifogásokat, hogy megmagyarázzam, hogy mégis miért jó az nekem. Feszült leszek és nyugtalan. És hogyha van egy arra hajló valami genetikai tényező, akkor azt elébe fogom kapni. Tehát az, hogy sarokba szorított helyzetben vagyok, mert egzisztenciális, hát egy lakást el lehet adni, nem? Még hogyha van rajta X hitel is, nem? Szerintem, de kiább lehet költözni. Bá. Hogyha egy olyasmit csinálok, ami miatt mondjuk kevesebb pénzt kapok, de azt szeretem, akkor már rögtön létrejön a megfiatalodás. Új energiák. Szemközt azokkal, amikor valaki gőzerővel törekszik a biztonságra, és azt hiszi, hogy biztonságban van, csak azt érzékel, hogy egyre feszültebb. Egyre öregebb a kisugárzása. A változástól való félelmet mi táplálhatja? Tehát az, hogy felismerem, tudom, lehet, hogy nem az ideális a munkájám, lehet, hogy nem ideálisak a körülmények, de mégsem merem meghozni ezt a döntést. Ez mi táplálja ezt? Mert a változás az egy olyan, lehetne az pozitív is, de azt tapasztalom, hogy az sok esetben attól azért úgy félünk. Függetlenül, hogy pozitív vagy negatív maga a változás. A fogyasztói társadalom ellustítja az embert, és kényelmessé teszi. Annak idején, amikor vidékre költöztem egy faluba, bennem is megfordult, hogy ez a klasszikus, hogy most hány percre van a kórház, meg egyéb ilyen félelmekkel teli gondolatok, de akkor rájöttem, hogy itt a faluban rengetegen élnek. Hát, hogyha oda jutok a kórházba, akkor oda jutok, hogyha nem. Én nagyvárosban van rá garancia, hogy 3 percen belül ki fog érni a mentő. Abszolút nincs. De az emberek hitegetik magukat, hogy de ők odaérnek 3 perc alatt, meg hozzájuk érnek 3 perc alatt. Az ő dolguk. Tehát visszatérve, miért van ez? Hát én azt gondolom, hogy ez bizonyos szempontból összetett sztori, mert egyrészt nagyon sok olyan hibás vagy hiányos konfliktuskezelési modellt eltanultunk a szüleinktől, miközben azt hisszük, hogy ők szépen élnek. És nem veszük észre, hogy mi is ugyanazt csináljuk. Ez az egyik. A második szempont, hogy nem tudjuk, hogy mit csinálunk. Ilyenkor jön a mutogatás fázisa, hogy hibás a főnök, a rendszer, az időjárás, a kliensek, mindig valaki más, tehát mutogatás. Akkor jön a felismerés, tehát már tudom, hogy ezt mondjuk én okozom magamnak, de nem csinálom. Ez azt jelenti, hogy mindent elkövetek, hogy ne legyen önbizalmam. Mindent elkövetek azért, hogy ne érezzem jól magam. Mindent elkövetek azért, hogy ne mosolyogjak. Nem, hogy maradjak búval baszott. De ez miért jó? Vagy ez kinek jó? Vagy ezt miért tesszük magunkkal? Hát de ott van a különböző új cégek, különböző termékei, amellyel ezt a feszültséget tünetileg kezelni tudom. Mindig jön a következő. Meg a következő, amit a marketingesek, meg a reklámipar tol az arcomba, hogy tudjak róla. Ha már feszült vagyok, akkor menjek el ide, oda, amoda.
amikor itt Noszfajra utaltál, gondolom, hogy ahhoz képest a kórház, hogy akkor ezek szerint neked is vannak ilyen félelmeid? Csak ez engem meglepett. Voltak. Aha. Voltak, de nagyon, hát nem élnék ott már 10-valány éve. Képzeld, én Egerben éltem sokáig, és elkezdtem azt érezni, és nagyon furcsa, hogy nekem egy picit szűkössé és lassúvá vált. Nem tudom, hogy te tapasztalod-e, hogyha onnan kijössz, hogy az autók is mintha gyorsabban mennének, meg más ritmusba, és Egerben, meg a környéken. Én azt vettem észre, hogy minden picit lassabb, és én még ezzel nem tudtam mit kezdeni, és én akkor jöttem fel Pestre egyébként Egerben. Én egyformán élvezem a lassúságot is, meg egyformán élvezem a gyorsaságot, tehát ebből a szempontból adaptív vagyok, meg sok időt éltem itt Budapesten, és hát különbséget tudok tenni valójában az ideges rohanás, és akár a tudatos rohanás között, mert néha előfordulhat, hogy száguldás van, de most volt időm, szépen kényelmesen jöttem, nem volt rohanás. De visszatérve az alapvető felvetésre, nem csak a reklámiparban, hanem minden területen rengeteg olyan ember van, aki az adott érzésért nem vállalja felelősséget. Tudja, hogy nem jó, érzi, hogy nem jó, és nem csinál semmit sem. És hitegeti magát, hogy majd holnap jobb lesz. Nem lesz jobb. Erre jöttem rá. De már rég. Amikor ráébredtem arra, hogy a szakmámban azt, amit lehet, azt elértem, de szükség van a megújulásra. És az előbb azért használtam, hogy az illető mindent elkövet, hogy ne legyen önbizalma, mert önbizalmat vaktyúk is találszemet alapon lehet találni. Tehát fiatal vagy, erős vagy, dinamikusan gondolkodsz, ott is érnek kudarcok, nem minden jön össze, de összességében a nagy tempód miatt több a sikerélmény, mint a kudarc. De az idő múlásával, ahogy kényelmesedsz, a személyiséged merevedik, lassulsz, úgy már nem vagy olyan acélosan éles, mint előtte voltál. Ennek következtében egy idő után a kudarcaid megszaporodnak. Felületes leszel. Elkezdesz rutinból cselekedni. Mert már ismered a folyamatokat. Most ebből a szempontból egy idő után tök mindegy, hogy most egy bugyit árulsz, vagy egy színházi előadást. Mert a törvényszerűségek mindig ugyanazok. Most azt, hogy milyen termékre helyettesíted, nem mindegy. De mindegy. Tehát mi a novum? Nincs novum. Akkor azt is mondod ezzel, hogy érdemes a megújulásra nagyobb figyelmet fordítani, és többször megújulni? Nem. Ez hogy kerülhető el? Olyan szavakat használsz, ami nagyobb, jobb, nekem vagy jó, vagy nem jó. Tehát nincsenek fokozatok. Hát nála ebből a szempontból nincs, vagy élek, vagy vegetálok. Jobban élek, vagy kevésbé szomorú vagyok, vagy jobban örülök. Ez azért tehetem fel így ezeket a kérdéseket, meg azért gondolok erre, mert pont, és nem csak mindig a reklámipar, hanem leginkább az alkalmazotti létnek az a sajátossága, és mindennek, hogy ami tavaly elég volt, az idén már nem elég, mert a folyamatos növekedés, mindig több és több. Hát azok a célok, hogy ami elég volt idén, az jövőre nem lesz elég, egyszerűen az, és ez a jobb és jobb, és ezért bukkantál arra. Több. Ez több, ez nem jobb. Ez csak több. De nem az, hogy jobban csinálom, ettől lesz több valami, több a bevétel. Egy bizonyos idő után már jó, hogyha elérted azt, hogy egy kecóban vagy házban laksz, persze lakhatsz 30 négyzetméterrel, 100 négyzetméterrel nagyobbal, több rezsit fogsz fizetni, de valójában minek? Az autók, jó, lehet itt villantani ilyen autóval, meg olyannal, de összességében bármilyen autó, ami elszágult mellettem gyorsabban, mint ahogy én haladok, 5 perc, 10 perccel előbb lesz ott, és akkor mi van?
Semmi. Visszatérve. Tehát abban a pillanatban, amikor eszünkbe jut az, hogy már nem hiszünk abban, amit csinálunk, ott következik be a kiégés. Mert onnantól kezdve rutinból egy adott szervezetnek a profitját fogjuk növelni. Semmi más. Azon a ponton kell ott azt abba hagyni? Hát, ha nem is abba hagyni, de megfogalmazni, hogy ezt én még 1 évig. 2 évig. És közben keresek már valami mást? Nagyon érdekes ez, hogy észrevettem azt, hogy nagyon sokan keresnek. Keresnek jólétet, keresnek belső nyugalmat, keresnek partnert, és a keresés következtében az emberek görcsössé válnak. Mert ha még ma nem találtam meg, vajon holnap meg lesz, és ez egy ilyen időnyomás Tehát ez megfokozza a kételyt. És akkor így született meg az a mondásom, hogy aki keres, az nem talál. Tehát nem keresni kell. Nem lenni. Jó lenni. És figyelni, mert hogyha jól vagy figyelsz, akkor jöhet egy olyan szitu, ami hallatlanul izgalmas lesz, mert spontán. És akkor azt mondod, hát én eddig észre sem vettem. És utána nézek. Hát ez még mindig érdekel. Baromi inspiráló, ami például így a csendülő kapcsán is történik, vajon. Te, csak hogy a keresésre visszatol, azt a helyet így kerested? Tehát kerestél valamit, vagy egyszer csak ez is szembe jött veled, és beleszerettél? Én akkor már vidéken éltem, és mentem egy miskolci előadásomra, és láttam egy ingatlant eladót. 2008-9, és volt egy romos ház mellette, lebandukoltam, gyönyörű volt a panoráma, felhívtam a tulajt, nagyon sokra tartottam még, mondom, nem jöhet össze minden, és mentem tovább nyugodtan. Ott például elkeseredsz ebben a pillanatban? Nem. Semmi. Tehát, hogyha megteszek mindent, és abban a pillanatban úgy érzem, hogy ez sok, akkor köszönöm szépen, szia. Fél év múlva újra arra autóztam, és láttam még mindig eladó, de a gazdasági válság csúcsa volt 2009-ben. És akkor megállapodtunk. És utána egy 3 évig történő agyalás, hogy ott mi legyen, és hát létrejött az, ami létrejött. Rájöttem arra, hogy hiába tudom az orvosi szakmámban, vagy így az emberek viselkedését illetően rengeteg mindent, de szükségem volt egy olyan valami teljesen új foglalkozásra, amihez vonzódom, de nem ismerem. És valójában a megújulás titka ez. Tehát vonzódsz valamihez, az addigi életed alapján le tudod vonni a felismeréseket, hogy te képes vagy bátor döntésekre, képes vagy következetesen melózni, tudod, hogy mi az a tudatosság, a türelem, stb. És akkor valójában ezeket az erényeidet csak átteszed egy másik oldalra, de benne van az izgalom, mert nem tudod, de azt is tudod, hogy kétféleképpen elsülhet a sztori, tehát vagy pofára esel, vagy összejön. De egyik sem zavar. Megújulás, de közben az emberekkel való kapcsolódás jellemző a hely. Az is van, persze. Az is van tehát, de ezt a legtöbb ember nem meri megtenni. Épp olyan gyáva, mint a szülei. Nagyon tudtam, hogy érdekes, mert nagyon sok könyv, meg előadás így a szülőkre való visszavezetés. Is. Hát ez az illető ember felelősségét nem csökkenti. Mert aki tudja és nem csinálja, a belső feszültsége ilyenkor exponenciálisan fokozódik. Annak idején én a szüleimmel leültem beszélgetni erről, mert hogy nem váltak el. És egy adott napon belül mindkettőjüket megkérdeztem. Apám a klasszikus választ adta, hogy miattatok.
Én ezt már régóta tudom, hogy ez a felelősség elhárítás szimbolikája. Az anyám meg, mert ő egy szofisztikáltabb választ adott, ő mondta, hogy hát ott voltatok ketten, és én gyáva voltam elválni. Tehát ő meg kimondta. De akkor se tette meg. Tehát a legtöbb ember nem akarja elhinni, hogy ezek a következmények rá is vonatkoznak. És a végsőkig hitegeti magát, hogy nem. Sok esetben fordul az elő, hogy így a gyávaság tönkre tehet mondjuk egy ember életet olyan tekintetben, hogy elveszíti a munkáját, mert elkezdi magát nagyon rosszul érezni, de képtelen váltani. Tehát hozzá például fordulnak-e olyan esetekkel, ami így a munkahelyi szorongás, vagy munkahelyi feszültség, vagy munkahelyi problémák miatt következnek be? Fordultak. Most már 5-6 éve nem foglalkozom emberekkel, de fordultak. Nagyon sokan. És nem akarják elhinni az emberek, hogy ez milyen brutális testi következményhálózattal jár. Mert például nézzük a menedzser betegséget. Tehát látszólag azért, mert valaki pasiból van, mert nem mozog, mert jókat eszik, van egy familiáris hajlama a magas koleszterin szintre, a vérnyomása, és akkor telibe kapja 50-valány évesen az első, vagy 40 évesen az első szívinfarktusát. De miért nem tanultam meg a feszültséget kezelni? Mert mi is a feszülésnek a lényege? Na, ez engem nagyon érdekel. Amit most fogsz mondani, és sokakat szerintem. Mert ezt keresünk minden nap. A félelem a hibától. Abszolút. Egy. És akkor kiderül, hogy én nem is vagyok olyan okos, mint ahogy én azt elhintettem a környezetemben. Amikor a király meztelen. Tehát valójában lebukom. Abszolút. És erre van már külön kifejezés, hogy a lebukástól való félelem, ugye? Igen, de valójában ez a látszat. Mi van, hogyha én nem attól félek, hogy a környezetem mit fog mondani. Mit fogok én mondani magamról? Tehát azt hamarabb elhesegetjük, mint azt, hogy oké, én mit mondok magamra, de valójában tényleg attól félek, hogy a főnököm, a kollégám, az ügyfelem, a megrendelőm... Azt mondja, hogy hülye vagy. Na most, hogyha azt mondja, hogy hülye vagy, és akkor mi van? Abban a pillanatban, amíg te egy szerepet játszol, addig nem fogadod el, hogy emberből vagy. Te már filóztál azon, hogy hol leszel eltemetve, és hogyan? Sokszor eszembe jut. De hogyan szeretnéd, hogy kukacok közé mész, vagy szétszórva szeretnéd magadat? Még ezt a döntést nem hoztam meg, pedig korosodom, mert már 40-hez közelítek, és még ez a döntés... Ennyi éves vagy? Én 38. 38, és akkor egy 38 éves csávó azt használja, hogy korosodom. Hát nem a legjobb szó volt valószínű. Hogy nem a nagyon jó szó, a meg nem oldott félelem szimbolikája. Én meg 58-ba vagyok, és engemet abszolút nem érdekel, illetve én tudom már, hogy mi lesz, ha megbeszéltem a feleségemmel, hogyha bekövetkezik. De visszatérve a hiányosságra és a hibákra. Abban a pillanatban, hogyha valaki nem akarja elfogadni, hogy emberből van, és félistent játszik önmaga meg a környezete előtt, bármikor, amikor megmérettethet abból a szempontból, hogy nem tudhat mindig mindent jól, a félisten, vagy az Isten elkezd rettegni. Tehát valójában ő azt hazudta magának, hogy ő mindig mindent tudtira tud, ami nem igaz. Csak ezt nem vallotta be. Mert hogyha aki elfogadja, hogy emberből van, az elfogadja azt is, hogy hibázhat. És hogyha én hibázhatok, és bekövetkezik, akkor mi van? Semmi. Hát azért úgy vagyunk szocializálva, nem? Már maga az oktatási rendszer is, hogy a nem vagy jó, az és hiba, hibás a feladat megoldás. És akkor mi van? Azért mégiscsak úgy mérnek meg minket egymáshoz képest. Ki?
Hát akár már egy állásinterjú. És akkor mi van? Hát akkor tovább megyek egy másikba. Hát ez egy picit szerintem ettől nehezebb, főleg úgy, hogyha nincs meg a szakma a kezünkben, most egy picit visszakanyarodom megint így a menedzser, meg ezek, a reklámipar, meg erre a területre, hogy ez egy nagyon nagy a verseny, és... Hála Istennek, hát legalább elviláglik, hogy ki a jó, de hát ki tudja, hogy a mesterséges intelligencia az mit fog a szakmátokkal csinálni. Kiegészíti már most egyébként. Az jó, hát előbb-utóbb lehet, hogy nem csak kiegészíti, hanem majd bizonyos emberekre nem lesz szükség. De akkor ez is normális, nem? Tehát, teljesen normális. Akkor ettől sem kell félni. Hát minek félni? Hát amíg nem következik be, addig minek tartani, és hogy aki úgy érzi, hogy ő esetlegesen le lesz cserélve, hát akkor van még ideje keresni valami mást. Amikor megszületett az a, vagyis hallottam azt a mondást, hogy biztos hallottad, az Isten becsuk egy ajtót, akkor ki fog nyitni egy ablakot. És egyszer így vicceskedtem magamba ezzel a gondolattal kapcsolatosan, és feltettem magamnak a kérdést, hogy miért várjak az Isten cselekvésére, hogy az Isten becsukja. Miért nem csukom be én? És akkor eljöttem arra, hogy ha én csukom be, akkor szükségem van a tudatos türelemre, hogy figyeljem, hogy milyen ablak fog kinyílni. És ilyen egyszerű. Tudatosság kapcsán te mit gondolsz így a mindfulnessről, a jogáról, tehát azokról az ilyen picit talán új hullámos dolgokról, amik így a befelé figyelést támogatják és erősítik? A környezet felé történő megfelelési kényszer szimbolikája, akkor egy jó eszköz valójában semmivel válik. Mert divatból csinálom, és nem hitből. Tehát a kisugárzás az valójában akkor születik meg, hogyha én valamit szívből és hitből csinálok. Meggyőződésből. Tehát, hogyha nekem a jóga az eredményezi, hogy én ezzel nagyon jól érzem magam, akkor hitből jogázom. Ha meg nem, akkor nem. Akkor nem az én utam. De hogyha a nagy többség azt csinálja, hát csinálja, hogyha én nem érzem, hogy nekem fontos csinálni, akkor én nem fogom csinálni. Mert bátor vagyok döntést hozni önmagam életét illetően. Mi a jó nekem, és mi nem. De a legtöbb ember ezt nem teszi meg. Neked vannak olyan praktikáid, amit így nem tudom, minden nap megteszel, tehát, hogy meditálsz-e? Van-e olyan, amit befelé figyeléssel? Semmi. Jól érzem magam bőrömbe. Ilyen egyszerű. És miből táplálkozol? Gondolom azért a hely, ott a szőlészet, szóval azért gondolom ezek is hozzátesznek, vagy ezt te ugyanígy élnéd meg Budapesten, a 8. kerületben és mindenhol? Nem, mert ott nem érezném jól magam. Mondjuk itt laktam nem messze. Annak idején, amikor vidékre költöztem, 2. kerületben. De mi az, amit megcsinálok? Nagyon egyszerű dolgot, amit tegnapig elértem, ma kíváncsi vagyok, hogy képes vagyok-e újra megtenni. De tudom, hogy ha nem fogok figyelni és koncentrálni, akkor el fogok bukni. Erre vagyok kíváncsi, hogy képes vagyok-e megtenni azt, amit tegnapig sikerült. És a nap végén ezt listázod is? Tehát, hogy így áttekintesz? Listázom, ez egy érzés. Nem listázok semmit sem. Az a helyzet, nagyon sokat agyalsz, és mármint... Én vagy képletesen mondod? Te sokat agyalsz, és abból keveset használsz. Ezt kifejted, kérlek? Csak hogy... Hát aki sokat tud, és abból keveset használ, ezt úgy lehet érezni, hogy vibrálós lesz a kisugárzása. Mint neked. Nekem vibrálós? De egyébként 40 percnek kellett eltenni, hogy rólam beszéljünk. Én azt hittem, hogy ez hamarabb meg fog történni, tehát ilyen szempontból. Hát, hogyha, figyelj, mivel mondtam, hogy ha érzékelem azt, hogy
valaki nyitott rá, akkor az teljesen más. Hát akkor gyorsabban is elkezdhetünk beszélgetni. Szeretnél magadról beszélni? Nem, abszolút nem ez a terv, mert az kevés embert fog érdekelni. De honnan ez tudod? Honnan tudod? Hát nem tudom, de ez a vibrálás, ez tény. Tehát, hogy ezt egyébként én is érzem magamon, az, hogy nehezen lassulok le, hogy van ez a kattogás, ami nem engedi azt, hogy lelassuljak, és ennek én sejtem is az okát, olyan sok dologban vagyok benne párhuzamosan, hogy azt hiszem, hogy ha egy pillanatra leállok, és nem kattogok, akkor valami felett elsiklom. És akkor mi van? Hát a saját hibázni fogsz. Abszolút. Én félek a hibázástól. Az nem jó. Nekem a hibázás az egy ilyen fekete pont, ami sebezhetővé tesz. Szóval ez sebezhetővé az, abszolút. Hogy ember vagy, és miért nem büntettek meg még gyorshajtásra? De. És az kevésbé érdekel. Akkor mi, hogy a főnököd azt mondja, hogy csalódtam benned? Annak nem örülnék. Vagy a feleséged azt mondja, hogy rájöttem arra, hogy ez a mi szempontból nem vagy felnőtt? Mondjuk ilyet még nem hallottam. De nem is lenne szerencsés ezt hallani. Honnan gondolod? Mármint, hogy nem kapnál lenne, egy itinert. Hogy milyennek kell lenni? Nem, kapnál egy itinert, hogy még nem baszott ki. De beszélt róla, hogy neki, hogyha te ilyen maradsz, akkor ez neki kevés lesz. Uh-huh. Tehát ez egy őszinte kommunikáció. Azzal nincsen semmi gond. Olyan van, hogy valaki otthon nem érzi jól magát, de például a munkahelyen jól tud teljesíteni? Munkamánia. Aha. Gyáva döntést hozni abból a szempontból, hogy ő egy szamarat választott, és nem szeretne szamáron ülni, és nem szeretne önmagát nézni a tükörbe szamárként. De ezt teszi. És olyan van, hogy a munkahelyemen nem teljesítek jól, de otthon meg teljes ember vagyok, és boldog és kiegyensúlyozott? Ez a kettő, ez mindig nincs, együtt jár? Nincs. Hát mert a munkahelyemen nem teljesítek, akkor nem alkotok, akkor óhatatlanul frusztráltan megyek haza. Óhatatlanul. Vagy az otthon lévő észre fogja venni, hogy én alibizek. Mert a nagyon kevés szer van az, hogy a semmit tevéssel sok lóvét keresek. Tehát óhatatlanul ez kihatással lesz a keresményre. Tehát előbb-utóbb ki fog bújni a szögazsákból. Idő kérdése. Tehát én azt gondolom, hogy a felnőttség az kulcsfontosságú, tehát felelősségvállalás az érzésekért és a hiányosságokért, mert enélkül nem lehet jól élni emberként ebben a világban. Mert hajszolni fogod a fogyasztói társadalom különböző eszköztárát, rengeteg pénzt fogsz erre elkölteni, ezáltal állandóan manipulálhatóvá válsz, mert mindig tudnak szopatni, mert még többet kell, hogy keres, hogy azt elérd. Még többet, még többet, még többet, mert ha nem éred el, akkor kisebb rendű vagy, és te ezt elhiszed. Téged soha nem érdekelt a pénz? De. Csak rájöttem, hogy görcsre sétesz. Akkor ma már nem érdekel annyira, vagy ezt megtanultad kezelni? A pénz csak arra való, hogy amiben én hiszek, az megvalósítsam. És az, hogy ez az értéke is az adott embernek, tehát hogy az, hogy mennyit keres... Soha nem érdekelt. Illetve már egy jó ideje nem érdekel, hogyha te tegyük fel, van be ügyes vagy, és sokat keresel, és akkor mi van? Egészségedre. De csak ennyi. Te hiszel így a totális boldogságban? Tehát az, hogy ha mindent elkövetek annak érdekében, akkor eljuthatok-e arra pontra, hogy minden nap jól érzem magam, mosolygok? Ha figyelmen kívül hagyod, vagyis figyelembe veszed, hogy ezt mindig csak egy pillanatig lehet elérni. A minden nap mindig csak a pillanatok sorozata. És a boldogság hajszolása is tud görcsössé tenni, és hát akkor nem vagy a pillanatban. Hát csak hiszed, hogy a pillanatban élsz. Nem élsz benne. A feszültség az nem annak a szimbolikája, hogy jól vagy. Hát nyilván. Ja.
Tehát akkor, aki feszült, az azt jelenti, hogy az élete adott fontos területén valamiben folyékonyan hazudik magának. Neked van olyan életút, vagy olyan, hát nem, a példaképes nem szeretem annyira ezt a kifejezést, de akinek így az élete neked tetszik, és azt mondta, hogy hú, szívesen lennék olyan, vagy hasonlítottad-e valaha is máshoz magad? Inkább szívesen beszélgetnék egy faszival bizonyos dolgokról, aki fejbe lőtte magát. A végén ez Hemingway volt. Egy izgalmas csávó. De a fejbelövés miatt? Dehogy. Hát ő ez is, hogy jut el oda valaki? De az se érdekel. Nem az érdekel. Hanem ez a pasi mert szenvedéllyel élni. És mindenki, aki bátor szenvedéllyel élni, és hogy a végén ő úgy érezte, hogy eljutott a végéig, és akkor öngyilkosság, ez ő dolga. Nem az enyém. Ki vagyok én, hogy ítélkezzek felette. De ahogy élt, amilyen eszemen sodrással írta meg az Öreg halász és a tenger, vagy bármi mást. Nekem ezek a példaképeim. Akik bátrak élni. Aki csak mutatja, hogy él, az is példakép. Csak nem neked. De. Neked, aha. Nekem. Milyen ne legyek. És felismered azt, aki csak mutatja, hogy szeret élni, és... Nagyon egyszerű. Nem tudom, hogy megfigyelted-e, hogy azok az emberek, akik tele vannak egy csomó megoldatlan félelemmel, hogy nagyon gyorsan megmutatkozik egy adott tünetben ez a kezük. Akkor kezet fogsz velük. Valakinek hűvös a keze, és izzadékony, meg nem oldott félelem szimbolikája. Mert a hideg kéz az annak a jele, szűkülnek az erek a félelem következtében. Paraszimpatikus idegrendszer. Nem úgy száguld az érben a vér. Ez fordítva is igaz, tehát ha meleg, vörös, nem izzadékony tenyér, akkor ott rend van, vagy ezért ez nem jelent? Igen? Na, ezt figyelni fogom. Tudsz valamit javasolni így cégvezetőknek, főnököknek, hogy van-e valami trükk, amivel elégedettebbé, boldogabbá tudják tenni a munkavállalókat, és picit azt elősegíteni, hogy holnap után ne akarjon elmenni. Van-e valamilyen trükk, azon kívül, hogy fizesse meg jól, mert ez az alap? Vannak-e receptek? Vannak. Tehát, hogyha nézzük, ha egy főnök trükköt használ, hogy egy kicsit jobbá tegye az alkalmazotta életét, és most éppen egy alkalmazott figyeli ezt, az ilyen főnöktől, kedves alkalmazott, húzzon a picsába. Mert itt változást nem lesz. Ha ilyen főnök, hogy trükkel él, az nem szívből jövő sztori. Akkor tudja azt, kedves főnök, hogy el fogja veszíteni a minőségi munkatársait. Mert a valódi főnök az jót szeretne azoknak, akikkel ő együtt dolgozik. Tiszteletbe tartja őket emberként, emberszámba veszi, számon tartja azt, amiről beszélnek, és segíti mindenben, amiben lehet. Ez nem trükk. Ez egy tiszteletteli hozzáállás a másikhoz. De hát ezt kevesen fogják meglépni. De miért? Ez nehéz? Vagy... Mert a főnökök általában azt akarják, hogy a beosztott az minél többet dolgozzon, minél kevesebb lóvért. Általában. Hiszem azt, hogy ez nem csak így van. Te azért csapatokkal kapcsolatba kerültél, sportolókkal, legyen szó a Győrről, vagy válogatottról, hogy a csapat, ilyen csapatépítőkben hiszel egyébként? Tehát, hogy amikor azt mondom, hogy csapatépítő működik. És működik. Persze. A csapat az akkor lesz csapat, hogyha azok az emberek, akik a csapatot alkotják, azok
bátrak lesznek őszintén kommunikálni egymással. Csapatot lehet csinálni, vagy az alakul magától? Tehát egy jó edző, az képes-e, egy jó edző, az jelen esetben lehet ez egy munkáltató, képes-e csapatot csinálni, vagy ez formálódik magától, és... Ha elültetek mondjuk egy különleges, ritka virágnak a magját, és nem gondozom, tegyük fel, kap elég vizet. De azt mondom, hogy ez olyan szépen növekszik, ebből gyönyörű világ lesz, de a gazt nem gazolom ki. A gaz 3-4-szer olyan gyorsabban nő. Tehát amit nem gondozunk, az hogy lesz szép? Sehogy. Akkor zárva ezt a beszélgetést, nagy általánosságban kijelenthető, hogy a boldogság mint olyan az mindig is pillanatnyi állapot marad, és a legnehezebb, és a leginkább, talán amiben a legfontosabb változnunk, ha változunk, hogy a gyávaságot magunk mögött tudjuk, úgy általánosságban, és mindig vállaljuk fel azt, amit gondolunk, legyen ennek bármilyen következménye? Nem. Az a helyzet, hogy a gyávaságot nem lehet magunk mögött hagyni. Ez nem tanulható? Nem. Tehát ez ugyanolyan, mint a fogmosás. Hiába mostam meg tegnap, ha ma nem mosod meg. Ha ma jön egy szitu, ahol felüti a fejét a gyávaságod, és te nem oldod meg, akkor ma el fogsz bukni. Tegnapig hiába oldottad meg. Érted ezt? Hát a folyamatos éberség akkor, ami minden nap a számláló nálad, akkor nulláról indul, nem? Tehát akkor azt mondod, hogy ami tegnap volt, akkor az... Ami tegnap volt, az már régen múlott. Nekem, tudod, mi van most? Csak a most. És hogy lehet idáig, mikor jutottál el idáig, hogy te a mostban úgy vagy benne, hogy nem kattogsz azon, hogy innen hova mész, hogy nem tudom, milyen lesz hazafel a forgalom? Tudom, hogy mi lesz. De még nem vagyok ott. Minek kattogjak azon, amikor még nem vagyok ott? Hát szeretnénk ide jutni mindannyian, szerintem. De hát egyrészt bátorság szükséges. Illetve, hogyha felébred benned, hogy meneküljél, akkor ott van az opponense, hogy nem fogsz menekülni. És amíg ezt nem felejted el, hogy választhatsz, addig szabad maradsz. Ha döntesz a menekülés mellett, akkor ki fogsz égni, elkezdesz félni az idő múlásától, hogy 39 leszel, majd 40, majd kattog az agyad, meg előbb-utóbb majd jönnek a különböző betegségeid, meg egyebek. Hát akkor meg elfogadod azt, hogy semmi gond a kattogással, csak ára lesz. Vagyis felnőtt leszek. Vagy felnőttet játszol. Mert akik felnőttet játszanak, és nem mernek megújulni, azok már kiégtek. És görcsösen törekszenek a biztonságra, a belső békére, de ez nem jár nekik. Nekik tudod, mi jár? A szopóág, amit saját maguknak köszönhetnek. Ez jár. Az igaz, hogy addig nem lehet felnőni, míg a szülők élnek? Nem igaz. De könnyebb, ha már nem élnek, nem? Tehát olyan szempontból, hogy rá vagy kényszerítve, hogy felnőj. A felnőttség az felelősségvállalás jelent valójában nem csak racionális, hanem érzelmi szempontból is. Hát a szüleimmel történő őszinte beszélgetés az azt feltételezi, hogy ha én hozzáteszem az emberi szót, az azt jelenti, hogy a szüleimnek nem csak erényei vannak, hanem hiányosságai is. De hát én bátor leszek erről is beszélgetni velük. Nem csak a szépről és jóról. Köszönöm, hogy ma itt voltál, és köszönöm, hogy nem csak szépről és jóról beszélgettünk. Mindig nagyon tanulságos, nagyon sokat hallgattam, olvastam előadásodat, láttam, ott voltam.
tartottam, hogy felszólítasz, de a mai nap meg úgy voltam vele, hogy nagyon izgalmas lenne veled ez a beszélgetés, és egyfajta bátorságot érzek magamon, hogy leültem veled szembe, mert egyszerűen tényleg az van, hogy egyrészt nagyon felkészültnek kell lenni, és nem szabad sebezhetőnek sem látszani talán. Veled kapcsolatban az jutott eszembe, nem tudom, hogy ezt használták-e már veled valaha, hogy én úgy tekintek rád, és szerintem sokan vannak ezzel így, és bocsánat ezért a hülye megfogalmazásért, mintha egy ilyen ecetfelhő lennél, ahova az ember így megérkezik meztelenül, és így elkezd csípni, meg szúrni azokon a pontokon, ahol valami seb van, vagy sebezhető az ember, anélkül, hogy te bármit csinálnál. És ez egyébként nagyon érdekes, ahogy idefele jöttem és gondolkodtam azon, hogy mi a jó út, hogyha így belemegyünk-e mélyebben dolgokba, de én nagyon örülök, hogy ez a beszélgetés így sikerült, ahogy meg így alakult, ahogy mert nagyon sok érdekes dologról beszéltünk, és szerintem sokunknak lesz benne olyan, amit el tudnak vinni magukkal. Nekem ez a gyávaság, ez egy ilyen fontos pont, és örülök, hogy azért erről beszéltünk, és megtisztelsz, hogy eljöttél, és elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen. Köszönöm én is, nektek pedig az, hogy velünk tartottatok, találkozunk a következő részben. Sziasztok!